19. századi eszmeáramlatok alapját a felvilágosodás nagy szellemi mozgalma szolgáltatta. Az emberek vallásos világképének megrendülésével megszületett az igény a világ működésének új, tudományos magyarázatára. Az isteni elrendeltetést az emberi értelem, vagyis a ráció mindenhatósága váltotta fel, és általánossá vált az optimizmus, hogy egy jobb és igazságosabb világ ember által is teremthető. A változtatás szándéka olyan eszméket, vagyis fogalmakat állított a gondolkodás középpontjába, mint a szabadság, az egyenlőség, az igazságosság vagy a nemzet. A felvilágosodás hatására a társadalomban, a politikában és a gazdaságban is ezeknek az eszméknek az érvényre juttatására tettek kísérletet. Így jött létre például az Amerikai Egyesült Államok a 18. század végén. Az új állam az angol gyarmati függéstől megszabadulva a felvilágosult eszméket alapul véve alakította ki a ma is működő társadalmi és politikai rendszerét. Európában az átalakulás szimbólumává és egyszerre követendő, majd ijesztő példájává váló francia forradalom viszont nem tudott tartós eredményeket megvalósítani. A köztársasággá váló Franciaország előbb önvédelmi harcra kényszerült, majd a háborús helyzetet lehetőségként kihasználva a kivételesen tehetséges katonatiszt Bonaparte Napóleon emelkedett fel, és vált a feudális kötöttségeitől megszabaduló ország egyeduralkodójává. Az európai dinasztiák Napóleon ellenes összefogása megbuktatta a császárt, és eltörölte a forradalom politikai képződményeit, de az emberek változások iránti igénye megmaradt, és az új eszmék elterjedését szerte Európában nem lehetett már megakadályozni. A 19. századi főbb eszmeáramlatok kiindulópontja egy-egy fogalom, amely köré egy egész világfelfogás épül. A 19. század meghatározó eszmeáramlatai a liberalizmus, a nacionalizmus, a szocializmus és a konzervativizmus voltak. Az izmus ezekben a kifejezésekben egy olyan főnévképző toldalék, amely a központi fogalom egy eszme átfogó jellegére utal. A korszak leginkább meghatározó eszmerendszere a liberalizmus volt. Magyarul szabad elvűségnek fordítható, és a politikai tekintély megkérdőjelezésén és az egyén szabadságának mindenek felettiségén alapul. A liberalizmus felfogása szerint az ember természetes állapota a szabadság, ezért nem létezhetnek olyan egyének vagy csoportok, amelyek ezt a szabadságot felhatalmazás nélkül korlátozzák. A liberalizmus két fontos politikai célt fogalmaz meg, az egyik az egyéni szabadság megvalósítása, a másik az alkotmányos állam megteremtése. Az emberi és polgári jogok nyilatkozatában megfogalmazott alapvető emberi jogok, a személyes szabadság, a törvény előtti egyenlőség, a tulajdonhoz való jog, a lelkiismereti szabadság és a szólás és véleménynyilvánítás szabadsága. Az államnak alkotmány alapján kell működnie, a hatalmi ágakat elválasztva megakadályozható a hatalom koncentrációja, vagyis a zsarnokság. A liberalizmus szerint az állam legfontosabb feladata, hogy óvja, védelmezze az állampolgárok szabadságjogait. A liberalizmus eszméje a gazdaságban is megjelenik. A modern közgazdaságtudomány atyjának tartott Adam Smith és David Ricardo munkáin alapuló felfogás szerint az állami beavatkozást minimálisra kell csökkenteni, és a kereslet-kínálat természetes egymásra hatására kell bízni a piaci folyamatok alakulását. Smith leghíresebb metaforája szerint az emberi szükségletek, vagyis a kereslet, és az ezt kielégítő kínálat kölcsönhatásai, mint egy láthatatlan kéz rendezik a piacot, és természetes módon alakítják ki az árakat. A szabad verseny, az iparűzés és kereskedelem állami korlátainak megszüntetését, a földek szabad adásvételét, az egyesülés, a versengés és a munkaerő költözésének szabadságát jelenti. A nacionalizmus alapeszménye a nemzet, amelynek fogalma átalakult a középkorhoz képest, és az általunk is ismert modernkori jelentéstartalmát csak a felvilágosodás korában kapta meg. Amíg a középkorban a keresztény vallás és a kiváltságos társadalmi helyzet teremtette meg a közösségtudatot, a felvilágosodás az általános egyenlőség eszméjét hangoztatva ezt mindenkire kiterjesztette. Nemzetté a közös nyelvet beszélő, azonos kulturális és történelmi hagyományokkal rendelkező emberek csoportja vált, amibe a kiváltságok megszűnésével már minden állampolgár beletartozik. A 19. század első felében a nemzeti összetartozástudat erősödésével Európa szerte mozgalmak bontakoztak ki, amelyeknek célja a nemzeti nyelv ápolása és a dicső történelmű múlt feltárása voltak.
A nemzettudat erősödésében kezdetben költők, nyelvészek és történelemtudósok játszottak szerepet, később helyüket átvették a politikai vezetők. Ők már nem csak nyelvi és kulturális egyenjogúságról, hanem független, egységes és szabad államokról beszéltek, vagyis egy nemzetállam megteremtéséről. A 19. századi Európa hatalmi és politikai viszonyaira a nacionalizmus eszméje veszélyesnek bizonyult, mert az államhatárok nem estek egybe az etnikai határokkal. Bizonyos nemzetek széttagoltan éltek, önálló államiság nélkül, ilyen volt például Itália és a német területek. Vagy egy nagy birodalom részeként éltek együtt nemzetiségek, mint a Habsburg család sok nemzetiségű birodalmában. A 19. század közepére az erősödő nacionalizmus hatására a nemzeti mozgalmak forradalmi jellegűvé, támadóvá váltak. Az 1830-as és a népek tavaszának nevezett 1848-as forradalmi hullámot ezért az egymással szövetséges, egymás segítő uralkodó családok katonai erővel folytották vérbe. A felvilágosodás gondolkodói abban a naív hitben éltek, hogy a polgárosodás feltételeinek megteremtése elég egy igazságosan működő társadalom létrejöttéhez, a politikai akadályok leküzdésével a szabadság és egyenlőség eszméi magától értetődően megvalósulnak. A 18-19. század fordulóján ezeknek a politikai akadályoknak csak egy részét sikerült leküzdeni, ráadásul az ugyanekkor zajló ipari forradalom a társadalmi viszonyokat teljesen átalakította, és az emberek mindennapi életére is nagy hatást gyakorolt. A bérmunkásság tömeges elterjedése, a városban élők alacsony életszínvonala miatt az egyenlőtlenségek nem tűntek el a társadalomból, csak a természetük változott meg. Ennek a felismerésnek az eredményeként jelent meg a szocializmus eszméje, amelynek célja az igazságos társadalom és a közösségen belüli valódi egyenlőség megteremtése voltak. A szocializmus első képviselőit utópista szocialistáknak nevezzük, mert az általuk kidolgozott elméletek, bár kísérletet tettek rájuk, nem valósíthatók meg. Közös elképzelésük, hogy a társadalom átszervezésével, az egyéni érdekek háttérbe szorításával az emberek kisközösségekbe szervezhetők. A jól szervezett kisközösségek pedig egymással együttműködve általánosan biztosítják majd mindenki számára a boldogulást. A szocialista gondolkodók gyakran megkérdőjelezték a hagyományos politikai és társadalmi szerveződéseket is. Pierre-Joseph Proudhon például a törvényes állam szükségességét is megkérdőjelezte. A francia alkotmányozó gyűlésben ugyan képviselőként részt vett, de nem volt hajlandó megszavazni az alkotmányt. Nézete szerint a hatalom kényszer, amire nincs szükség, és a szabadon együttműködő emberek közössége alkotja az ideális társadalmat. Ezzel az anarchizmus elméleti alapjait fogalmazta meg. A szocializmus két legnagyobb hatású alakja Karl Marx és Friedrich Engels voltak, akik Párizsban kötöttek barátságot, és közösen dolgozták ki a tudományos szocializmus eszmerendszerét. A marxizmusnak is nevezett tudományos szocializmus összetett és bonyolult elméleti rendszer. Összefoglaló művének, az 1867-ben kiadott Tőkének filozófiai, gazdaság és politika elméleti részei is vannak. A marxista filozófia szerint a világ, benne a természet, a társadalom és az emberi gondolkodás állandóan mozgásban van. A folyamatos mozgást az anyagi természetű, vagyis a gazdaságban megfigyelhető ellentétek küzdelme okozza. Marx a gazdaság termelési viszonyaiból vezette le az emberiség múltjának politikai, társadalmi és kulturális jellemzőit, amelyeket következményeknek tart. Az elmélet szerint a történelem egymással ellentétes érdekű és kibékíthetetlen társadalmi osztályok harcának a története. A 19. században ez a szembenállás a tőkések és munkások ellentéte, amelyben a haszonelven működő burzsóázia kizsákmányolja a proletárokat. A kizsákmányolás elviselhetetlensége miatt először a legfejlettebb tőkés országban, Angliában forradalom fog kirobbanni, amelyet egy munkás érdekeket képviselő élcsapat, a kommunisták fognak vezetni. A győzelmet követi egy láncreakciószerű világforradalmi hullám. A proletár hatalom átvétel után a tulajdonviszonyok radikális átalakulása következik, amely megszünteti a magántulajdont. A tőkés osztály eltűnik, ezzel megszűnik a társadalmi ellentét is, és megvalósul az osztály nélküli kommunista társadalom. Az elmélet alapján a magántulajdonosi rendszer forradalmi felszámolására több európai országban tettek kísérletet a 20. században. Az 1917-es forradalom nyomán Oroszországban, későbbi nevén a Szovjetunióban,
majd a második világháború után a keleti blokk országaiban valósították meg a marxista-leninista politikai rendszert. De ezek ma már nem léteznek. A francia forradalom erőszakba és terrorba torkolló példájából kiindulva a konzervativizmus a mérsékelt politikai átalakulást tartja csak elfogadhatónak. Az eszmeáramlat szerint a társadalom, az állam, a jog és a kultúra a történelmi múltban létrejövő szerves képződmények, amelyeket nem lehet súlyos következmények nélkül radikálisan, pusztán politikai akarattal átalakítani. A konzervativizmus is a felvilágosodás alapeszméit képviseli, de ezek beépítésénél nem hagyja figyelmen kívül az országok történelmi adottságait. A szokások és hagyományok, amik befolyásolták és meghatározták az adott társadalom fejlődését, olyan értékek, amelyeknek felhasználása nélkül nem lehet eredményes reformokat végrehajtani. A konzervatív gondolkodók általában bírálták azt a korlátlan optimizmust is, amely szerint pusztán az emberi ész és akarat képes az emberiség sorsát jobbra fordítani. Szembe helyezkedtek a francia forradalom fanatizmusával és a társadalom átfogó megváltoztatását képviselő elméletekkel. Emiatt alakulhatott ki tévesen, és él még ma is a közgondolkodásban, hogy a konzervatív hozzáállás csupán a változások és a reformok elutasítását jelenti. A társadalmi, politikai kérdésekben egy maradi álláspont. Remélem érthető volt és segített ez az összefoglaló. A videó leírásában extra gyakorlási lehetőséget is találsz az érettségihez. A linkre kattintva megjelenő űrlapon az összes eddigi, ehhez a témához kapcsolódó érettségi feladatot meg tudod oldani, és a végén a jó megoldásokat is megnézheted. Ha tetszett a videó, akkor iratkozz fel a csatornára, ahol hasonló és lényegre törő összefoglalókat találsz az egyetemes és magyar történelem legfontosabb érettségi témáiról. Jó munkát, sok sikert!